szemben a természetes, egyszerűségben rejlő tökéletességgel. A mai társadalmi rendszer talán a technológiára a legbüszkébb. Hogy ettől fejlettebb lett-e, azt döntsék el maguk. A Kék Holló Színi Társulat bemutatja a Favágók című darabot. A favágók szerepében Kern István és Gajdán Imre. A főnököket Putyara János, Katona Viktor, katonáné Abért Gertrúd és Császár Martin alakítja. Fogadják sok szeretettel őket! Vígan él a favágó, a szóraligó, hűrészelni, jaj de jó, halli-halli-hó. Híven robbant tavasz van, hol van már a hó, most búsulni nem való, halli-halli-hó. Dim-dom, a fűrész, vígan zakad hol. A dalostól Kurigó is, csak vélünk dalol. Vígan él a favágó, a szólarigó, fűrészelni, jaj de jó, halli-halli. Na megint dolgozni kéne. Hát amíg ideértem, én már papásból elfáradtam. Ja. Nem tudom, hogy állunk a tervvel. A múlt héten az eligazításon azt mondták, hogy valami 100%-ot kell teljesíteni, csak fogalmam sincs, hogy az mit jelent. Hát szerintem mi nagyon el vagyunk maradva, úgyhogy neki kéne állni dolgozni. De aztán jön a főnök, mert szerintem leselkedik a bokorból, én kinézem belőle, de te idd meg közben a sörödet, én meg addig munkára hangolom a fűrészt, aktiválom. Vaj, de gyönyörű. Most már frekvencián vagyunk, úgyhogy álljunk neki. Na. Vígan él a favágó, a szólarigó, fűrészelni, jaj de jó, halli-halli-hó. Vígan él a favágó, a szólarigó, fűrészelni, jaj de jó. Mi folyik itt, emberek? Tudod, mit mondok én neked, Gazsi? Mit, Józsi? Nem tudom, hogy ki az, aki csettenkedik mögötted. Mi van? Maguk süketek? Azt kérdeztem, mi folyik itt? Ez a fickó most köszönt, vagy nem köszönt? Hát, szerintem nem köszönt. Akkor szerintem ő lehet az új főnök. Hú, kutyafája, tiszteletem, főnök úr! Üdvözletem, főnök Még jó, úr! hogy elkezdünk dolgozni. Na, ide figyeljenek, emberek! Engem azért küldtek ide, hogy növeljem önökben a termelékenység fokozás, intenzitás fokozását, különösen a termelésre vonatkozólag. Hát, eddig hány százalékot teljesítettek? Hát 100. Na, 100? Akkor nálam 110-re fognak. Micsoda? Már megint emelik a normát. Hát a tempót kell növelni. Hát minél gyorsabban fűrészelünk, annál hamarabb elfárad a karunk. Az enyém már most is fáj. Én módszeremmel nem. Na, jöjjön át a másik felére. Hát ide, egy helyre. Jöjjön át a másik oldalra. Ja? Fogják meg a fűrész nyelét mindketten. Jaj, de a másik oldal gondolom a főnök úr fog nekünk segíteni. Na és akkor. Rántás! Futás! De hova? A másik oldalra! A másik oldalra! Oda, hát! Rántás! Futás! Vígan él a favágó, a szólarigó. Rántás! Futás! Fűrészelni, jaj de jó. Viszontlátás. Halli-hó! Szívem jobban tavasz van, hol van már a hó? Most Búsulni nem adom. mindjárt köszönünk, csak előtt kifújjuk magunkat. Hát maga meg kicsoda?
Én vagyok az új főnök. Hála jó Istennek! Legalább nem kell itt életünk végéig rohangálnunk, meg szaladgálnunk. Micsoda elavult módszer ez, kérem szépen, uraim? Hány százalékot tetszenek itt teljesíteni? Hát most már csak olyan 60-at, ha itt szaladgálunk. Újítani kell a módszeren, új technológiát fogunk bevezetni. Te Józsi, én valami rosszat sejtek. Hogy tetszik ezt gondolni? Hát ugyebár eddig a fűrészt húzkodták a fán. Hát igen. Most fordítva fogjuk csinálni. Hát, hogy a fát húzkodjuk a fűrészen? Pontosan látom magának, van érzéke a technológiához. Maga lesz a vezető. Kérem, Hát Még akkor ugye. kérem, most adják ide ezt a fűrészt. Igen? Nekünk úgy se kell. Köszönöm. gondoltánk is. Legyenek szívesek, fogják meg ezt a fát. Így jó lesz. Tessék. És most húzkodják a fát a fűrészen. Így jó lesz. Így jó lesz, ez az. Ide, oda. Tessék, húzkodják. Ide, oda. Go! Ez az, nagyszerűen csinálják. De jó! Halli, halli, hó! Szívem bukban tavasz van, hol van már a hó? Most búsulni nem való, halli, halli, hó! Igaz. Hát erőt, egészséget az uraknak. Nem, a piroska eltévedt az erdőbe, biztos megy a nagymamához. Szerintem inkább ő az erdő szelleme, mivel itt még nőt nem láttam. Na tényleg. De hogyha eltévedt, akkor szívesen kikísérjük az erdőből. Hát, te Józsi, most jött be a fejembe egy gondolat. Mi van akkor, hogyha ő az új főnök? Hű, ezek sose fogynak el? Á, úgy látszik soha. Ajjaj. Na, most akkor véget vetünk ezeknek a csúnya diktatórikus Na, vége. módszereknek. Jaj, de jó. Mennyit teljesítenek az urak? Hát most már csak olyan 30%-ot. Na hát akkor most tegyék le a fát. Jaj, de jó. Úgy. Tegyék le a fűrészt is. Ez se kell? Úgy, ügyesen. Megint nem kell Most dolgozni. tegyék vissza a fát. És ebben az üde demokratikus világban végre teret adunk az alulról jövő energiának. Hangzik. Mostantól alulról fogják fűrészelni a fát. Azt meg hogy lehet? Tehát feküdjenek le, Igen? tegyék a fűrészt a fa alá, Igen? úgy ügyesen. Ugye, hogy más perspektívából látják a világot? Nagyon más, még az ibolyát is alulról szagoljuk. Na kérem, ez a megvalósulja a Várgó, Neked is már nincs is dolgod. Fűrészelni, jaj de jó! Halli, halli, hó! Szíven dorban tavaszban, hol van már a hó? Most búsulni nem való, halli, halli, hó! Te Gazi! Te hogy látod a dolgokat? Én már sehogy messze nem szánt element fűrészporra, meg is süketültem. Ajjaj, nekem. Ég a favárgó, hazol a rigó. Fűrészelni, jaj de rossz. Halli, Emberek, mit csinálnak itt? Hát megőrültek. Álljanak fel, jó emberek. Az nem a egyszerű. A derekar. Mondják maguknak, mennyi a teljesítményük. Hát kérem, mi 100%-ról indultunk, de most már csak olyan 5%. Hát ez a megoldás, amit most csinálnak. Hát ez szörnyű. Ugyanis ilyenkor sérülhet a láb, sérülhet a kéz, ezért ezennel a fűrész használatát betiltom. De jó! Na most figyeljenek, bemutatom. Szóval egy jó.
Hallja! Ez azt Tessék, nézzék meg, én egyszerű. Hát, mi már itt dolgozunk 20 éve, de még ilyen technikai újítást nem Nekem is láttunk. nagyon új. Nekünk nincs ilyen izmunk. Biztos, hogy jó lesz, ha szétverjük a könyökünket. Nem, szerintem nem lesz jó. De Józsi, ugyanarra gondolsz, amire én? Igen, szerintem egyre gondolunk. Szerintem kapjuk el és adjunk neki. De gyorsan. Elkaptam. Így kell kezdeni. Gyorsan, fölfeküdni! Hozz azonnal a fűrészt! Vígan él a falágon, a szólarigó, fűrészelni, jaj de jó, halli, halli, hó! Szívem dobban tavasszon, hol van már a hó? Most búcsúlni, jaj de jó, halli, halli, hó! Hát nagyon-nagyon szépen köszönjük a Velemi Kék Hollószíni Társulat előadását. Most pedig egy kis technikai átállás után következnek a kőszegdoroszló